Viszont nagyon nagy slágerek voltak régen, hogy este erre lehet majd készülni. Sweet Home Alabama, tessék akusztikus! Yeah.
Köszönöm szépen! Megyünk tovább! Bye.
Köszönöm, köszönjük, ne felejtsük el, hogy este 8 óra felé, vagy nem tudom pontosan mikor ez a zenekar fel fog állni, le fog izzadni, és egy kurva rock koncertet fog ide varázsolni az Autónk Fesztivál színpadára. Ez most csak nektek ide készültünk, hát még kicsit esetleg, de próbáltunk egy feletre. Nem azért, mert nem partunk, hanem mert nem volt rá időnk, viszont a Guzuri gitáron ezt ide prezentáltuk ide elétek, és most következ egy olyan dal. Eddig azt akartam, hogy próbáltunk egy felet, de az egy órának a felet volt. Viszont fontos volt, hogy ide hozzuk, mert úgy gondoltuk, hogy ide pont ez lenne jó. Van egy olyan, amit nem igen játszunk el a hangos koncerteken, viszont ide pont jó lesz, gondoltuk. Úgyhogy el is játszunk Brian Adams, Summer of 69. Figyeljétek a szöveget, ne csak! Visszajött az Elvis Comeback című ilyen, hát nem tudom, egy TV műsorral, ahol körbeülték a melyik zenekar, Elvis and the... Elvis and the Pelvis.
rendezni. Felmész, így van, már nem emlékszem, hogy melyik zenekarral. Egy forgó színpadon, vagy egy ilyen körszínpadon volt Elvis Presley zenekarában, és körülbelül így, csak hát ugye láttak körülbelül 6 millió ember, vagy nem tudom, 1 milliárd ember a visszatérését, és ott volt egy dal, aminek még nagyon megtetszett, azt játsszuk el most, Elvis Presley-től nézzük. És mi a színát pont úgy néz ki, mint Elvis? Nézett volna ki, ha így van. Hát, volna. Sok műtétem van túl, most az elején van még, de nem sokára Elvis lesz. Szóval Johnny Casino and the Gamblers. Ezt akartam mondani. Együttműködő zenekar vagyunk, velünk lehet beszélni. Egy dalunk maradt hátra, egy hármat fogunk eljátszani. Tina Turner, Ike Turner. Tudom, hogy hülye kérdés, de aki itt vagyunk legalább 20-an, egy ilyet csináljunk, jó gyorsan erre is. Segítsen egy kis ütkussal. Mert a dobosunk az már nagyon régó dolog volt, és kéne az, hogy tanácsodikus, ez az, nagyon jó. Nagyon haszak. Let the jam in the city.
Feláldozhatók elnevezésű zenekar is fellépett itt Mezőtúron az Artúr Fesztivál negyedik napján. Mit érdemes tudni a zenekarról? Mikor alakultatok? Milyen stílusú zenét játszotok? Mit képviseltek? A zenekar 4 év alakult. Szarvason egy szilvanapon jött az ötlet, hogy mi nagyon régi barátok vagyunk, hogy hozunk össze újra egyetlen egy fellépésig a régi csapatot. És az egy fellépés, ami borzasztó tróger módon sikerült, tehát gyalázatosan zenéltünk, de olyan hangulat volt, hogy egyre több helyre hívtak minket, és kénytelenek lettünk egy kicsit komolyabban venni. A név az onnan jött, hogy eredetileg egy eléggé ilyen béna nevünk lett volna, de egy régi tagunk kitalált, mert már közel vagyunk az 50-hez, mint a 40-hez, akkor mint a Stallone film, legyünk akkor a feláldozhatók, akik igaz, hogy már kicsit kiöregedtek, de azért, ha kell még, akkor oda tudnak csapni. Zenékből meg igazából elég lassan alakult az igazi repertoárunk, mert mindenkinek más kedvencei vannak. Tehát 5-en vagyunk 5 különféle véleménnyel, mivel én szeretem a legjobb zenéket, azért egyértelmű volt, hogy az én irányomban indulunk el, nem? És a végén kialakult egy ilyen bluesosabb, hardrockosabb stílus, mi csak feldolgozásokat játszunk, csak külföldi dalokat, és csak azokat, amik nem a lerágottson. Tehát bocs, hogy ezt mondom, de mi nem a 2 forintos dalt játszuk el 48. zenekarként, meg nem a Minden sarkon álltam már, hanem ZZ Topot játszunk, Beat játszunk, Motorheadet játszunk, Rolling Stones-t. Annak ellenére, hogy egyébként szeretjük és tiszteljük ezeket az magyar előadókat. Imádjuk ezeket a magyarokat, tehát én nagyon szívesen játszom mindig ilyeneket, hogyha van valami felkérés, de mi a nehezebb utat választottuk. Tehát tényleg nem azért nem játszunk ezt, mert nem szeretjük, hanem azért, mert próbálkozunk olyan zenével, amit kevesebben ismernek. Tehát nem biztos, hogy mondjuk egy Sweetet vagy egy Billy Idol többen ismerik. És ma ide Mezőtúrra milyen zenéket hoztatok? Kizárólag külföldi előadóktól hoztunk. Egyetlen magyar nótánk van egyébként, amit rendszeresen játszunk a Tamcsakdától, az élete legjobb méreg. Ezt pont nem játszottuk egyébként, de egyébként a Cult-tól, a Billy Idol-tól, a Black Rose-tól, a Guns N' Roses-tól, és még sorolhatnám, tehát hogy nagyon, nagyon széles a repertoár. Egy előadótól gyakorlatilag azt hiszem nem is játszunk 2-nél több dalt, sőt még az is lehet, hogy 2 sem. És hogy éreztétek magatokat itt Mezőtúron? Nagyon jó volt. Tehát én most játszottam Mezőtúron életemben először, és nekem ez egy megtiszteltetés volt, és egy óriási hang volt. Tehát egy fantasztikus helyen játszottunk, egy nagyon jó hangosítás, úgyhogy szuper volt. És annyi még a poén, hogy mi a 2 műsort kellett adnunk, mi ilyesmit nem nagyon szoktunk vállalni. Viszont úgy voltunk, hogyha egy nagyon jó barátunk Márti meghívott minket, akkor egy speciális 30 perces műsorra készültünk ilyen előzetesnek, és 7 dalunkat átdolgoztuk akusztikus verzióba, és 7 olyan dalt játszottunk, amit most este nem játszottunk, viszont azokat akusztikus módon egy kis csavarral megspékeltünk.
értékelve játszottuk le délután. És nekem vannak emlékeim még a Mezőtúr rock életéből, például a Magvető zenekar, minthogyha innen származna, és több remek zenekar is egyébként, úgyhogy ezért külön megtiszteltetés volt, hogy itt felléphettünk. A közönségünk a szívünk igazából. Nem számít, hogy ki, hány éves, honnan jött, mit csinál a civil életben. Azt kell mondjam, hogy ez minden egyes koncerten más és más, mindig tudnak meglepetést okozni. Mi igyekszünk ugyanazt nyújtani. A szívünk gyakorlatilag attól dobog, ahogy a közönséggel fölvesszük a kapcsolatot. Divatos szóval úgy mondják ezt, hogy megvan a kémia, és legyen ez akár egy-két ember, vagy egy 10 fős csoport, vagy egy társaság, vagy akár egy motoros fesztiválon egy csapat. Ez elindul, működik, és igazából ez éltet minket is. Úgyhogy nagyon köszönjük nekik ezúton, most is, a mezőtúri közönségnek. És milyen jövőbeli terveitek, elképzeléseitek vannak így a zenekarral kapcsolatosan? Hát igazából én nagyon előre nem szoktunk nézni, hát elég öregek vagyunk, úgyhogy nem tervezünk, tudod, hosszú könyvet már nem szoktunk belekezdeni, meg tartós tajat se. Igazából mi ilyen kis rövid terveink annyi van, hogy minél több fesztiválon szeretnénk fellépni, tehát mi igazából ezeket a szabadtéri nagyszínpadokat. A legjövőbeli tervünk a szeptember 8-áig tart, akkor játszunk most így a szeptember, tehát a őszi szezonban egy utolsó bulit a P-Box-szal, de játszunk egyet a Róddal itt a közelben, az Omennel, tehát elég sok bulink lesz.